Üdvözlök mindenkit, Veres Judit vagyok. Egy olyan Zoom callba kaptatok és kaptak önök meghívást, ami szerintem én azt mondom, hogy történelmet írunk most, és egy olyan urat szeretnék felkonferálni, akire mindig azt gondolom, hogy ő nem csak a hatóanyagok szakértője, hanem annyira jól tudja ezt nekünk adaptálni, hogy tényleg amikor az ember hallja őt beszélni, akkor azt gondolja, hogy ez ilyen egyszerű. Fogász az eredeti szakmája, és több olyan dolog van, amit lehet, hogy a mindennapi életben használunk, és az ő nevéhez kötődött. Az egyik például, hogy spirulina és chlorella algát Európában lehet használni. Ehhez nagyban hozzájárult Dobi Sándor, és most is egy olyan témáról fog beszélni, amit mikor először meghallott, akkor azt mondta, hogy ebbe bele kell ásnia magát, mert ez megint egy olyan téma, amiről minden embernek hallani kell. Úgyhogy ha Sándor, a technika működik nálad, akkor én átadnám neked a mi virtuális színpadunkat, hogy légy szíves, mutasd be, hogy mi a különlegessége, mi az, amitől én azt mondom, az egy történelmi pillanat, hogy az őssejt technológia egyszerűen a CBD-vel össze van innentől kezdve kötve, és ezt egy hagyományos bárki, laikus ember is elérheti. Mit tud elérni vele? Akkor a virtuális színpadunkon Dobi Sándor. Szeretettel üdvözlök mindenkit. Több mint 20 országból vagyunk jelen, és ez nagyon-nagyon jó. Az őssejt technológiát először is meg kell érteni. Azért nagyon fontos, hogy értsd, mert amikor őssejt technológiáról beszélünk, akkor három különböző momentumot kell megkülönböztetni. Van a génsebészeti őssejt technológia, aminek az a lényege, hogy keresnek mondjuk a csontvelőben még egy őssejtet. Ezt azért így mondom, hogy még egy, mert ahogy öregszünk, egyre kevesebb fiatal őssejt keletkezik, és gyakorlatilag egy idő után nehézkes ez a művelet, tehát a csontvelőben keresnek egy őssejtet, őt nevezzük gyermekőssejtnek, gyerekőssejtnek, és ezt az őssejtet mondjuk beültetik egy rákszövetbe, vagy a csontvelőben máshova, vagy ezt az őssejtet kiveszik és beültetik az agyvelőbe, vagy ezt az őssejtet kiveszik és mondjuk beültetik egy olyan bőrfelületre, ahol egy ember súlyosan megégett, vagy pedig autoimmunbetegség okán gyakorlatilag a bőr felszíne tönkrement, vagy beültetik a béltraktusnak egy bizonyos részébe, ahol a belei mondjuk elrákosodtak, tönkrementek, vagy elvékonyodott a bélfal, és gyakorlatilag ugye az emésztőrendszeri betegségekben az az egyik legsúlyosabb pont, amikor úgy elvékonyodik a bélfal, hogy a széklet bejut a vérbe, és nagyon-nagyon sok ember küzd ezzel. Nos, tehát ez az első momentum, ez a sejt beültetés, az őssejt beültetés. Amivel mi foglalkozunk, az a növényi őssejt, és ez nagyon-nagyon fontos, mert az emberi és a növényi őssejt között a jelentős különbség az, hogy a növényi őssejteknek az önregeneráló képessége sokkal jobb, mint bármilyen más élő lényé a Földön. Tehát valahogy a növények, amíg a programjuk fut, az önfiatalító programjuk az jobb. És amikor most a My Daily Choice új termékéről beszélünk, akkor a mindjárt általam felsorolt és bemutatott növények őssejt komponenseit fogjuk hozzáadni a széles spektrumú CBD olaj őssejt komponenséhez. Itt elöljáróban még azt kell tudnunk, hogy a CBD olaj, mint széles spektrumú hatóanyag, azt munkálja az emberi szervezetben, hogy az öngyógyító mechanizmusokat hangolja. Amikor a felsorolásban következő, nevezzük őket, adalékokról fogunk beszélni, akkor azt kell értenünk, hogy van egy mondás, a mondás így hangzik, hogy a teljesség a részek egészéből tevődik ki. Tehát a részek egésze adja a teljességet. És ezt a gyönyörű gondolatot, ezt a gyönyörű mondást, ezt a tökéletes megfogalmazást Szent Györgyi Albert fogalmazta meg, amikor rájött arra, hogy nem a kivonatok a megoldás,
hanem olyan tápanyagokat, szuperélelmiszereket kell bejuttatni, vitális anyagokat kell bejuttatni a szervezetbe, melyek nem kivonatok formájában jutnak be, mert akkor terhelik és károsítják a szervezetet, mert a szervezet az élelmiszereket úgy ismeri fel, hogy hatóanyag és vívőanyag egyszerre van jelen. Ha csak hatóanyagokat dobálunk be tabletták, kapszulák formájába a testünkbe, ha hiszed, ha nem, ebben a formában megterheli a szervezetet, gyakorlatilag alig szívódik fel belőle valami, mert a felismerési fázis a szájüregben kezdődik, és nem a gyomorban vagy a belegben. Tehát mire oda jut, addigra megrágtuk, előemésztettük, az előemésztés után jön a második fázis, amikor a gyomor bekeveri azokat az adalékokat, amitől megemészthetővé válik az élelmiszer, és utána egy kémiai laboratóriumon átcsúszik ezek a belek. És a belekben van az immunrendszerünk. Tehát értenünk kell azt, hogy mikor mondjuk egy autós példa kibányászásra kerül az üzemanyag, az nem működik egy motorban, csak miután fel van dolgozva. És azáltal, hogy mi mindent fel akarunk gyorsítani, és a teremtés sebességét át akarjuk ugorni, és bele rondítunk a természetnek a nagyszerű energetikájába, igazságosságába, és őstől fogva működő képességébe. Tehát az ember állandóan tiszteletlen a természettel szemben, ezt tisztáznunk kell, mert az ugye alázatra int, és ha alázatban fogjuk most ezt értelmezni és megérteni, akkor jobban fog majd hatni a testedben az, amiről beszélni fogok. A testedben, ha érted, hogy mi hogyan működik, és miért, és milyen reakciókat vált ki, vagy nem vált ki, akkor a pszichéd által keletkeztet egy gyógyulás, az örömhír, vagy az előöröm, ha problémád van, és elkezdesz mondjuk annak örülni, hogy megoldás lesz a mai este nagy valószínűséggel, akkor meg tudsz gyógyulni agyból is. És most a kettőt szeretném, hogy keverjük. Ez nem mágia, ez nem spiritizmus, ez nem vallás, ez egyszerűen egy szakszerű tudomány, és össze vannak vetve benne ismeretek, és az ismeretekről nagyon örülnék, ha az orvosok is így gondolnák, hogy az ismeretek nem egymás ellen vannak, hanem egymásért, és egymást támogatólag. Ez a normális gondolkodásmód, és remélem, hogy itt 169-en ebben egyet tudunk érteni. Az ismeretek összeillesztése adja a teljességet, és amikor valaki meg akar lovagolni csak egy területet, egy téma rengetegből, akkor az ember, az bocsánat, nem normális. És akkor vágjunk is bele a lényegbe, ez volt a bevezető, hogy mindenki be tudjon jönni ebbe a nagy chat termünkbe. Miről van szó? Kezdeném hátulról előre, és csak a legkülönlegesebb komponensekről fogok beszélni, ami ebben az új CBD olajban van. Kezdeném azzal, amit szinte mindenki ismer, a koreai ginzenggel. A koreai ginzeng azért nagyon fontos, mert az a ginzeng, amit koreai ginzengnek neveznek, a My Daily Choice egy 6 éves ginzeng törzsből nyeri ki a hatóanyagot. Azért kell, hogy 6 éves legyen, mert 6 év alatt fejlődik ki a tökéletes koreai ginzengben 32 fajta szaponin, vagy szaponit. Ez a 32 fajta enzim gyakorlatilag mindenre hat az emberi testben. És ez azért nagyon-nagyon fontos, mert ha csak ez a ginzeng lenne a széles spektrumú CBD olajban, már akkor megnyertük a lottőtöst, de ennél kb. 40-szer vagy 50-szer jobb hírem van az est folyamára. És ennek nagyon-nagyon örülök, mert tényleg alig vártam, hogy erről beszéljek, ezt legalább annyira szeretem ezt a témát, mint az endokannabinoid rendszer megértésének témáját, mely el van titkolva az orvosok elől, vagy pedig a biofoton energia témáját, ami a spirulina és chlorella algák szegmensben szintén el van titkolva az orvosok elől, ki titkolja el? Hát nyilván az, aki őket tanítja. És ennek gazdasági okai vannak, hogy ők miért nincsenek beavatva. Miért mondtam ezt el előjáróban? Azért, mert sokunkban, amikor meghallgatunk egy ilyen előadást,
feljön az a kérdés, hát ha ez mind igaz, és ez mind így van, akkor miért nem tudják az orvosok? Azért nem tudják az orvosok, mert aki őket képzi, ez pedig alapvetően a háttér, a gyógyszergyártás, nekik nem céljuk, hogy te magadtól meggyógyulj, mondjuk a fáj a torkod, meggyógyulj egy kamilla teától. Az a cél, hogyha valaki azt mondja, hogy a kamilla tea mondjuk szódabikarbonával inhalálva gurutoldó, akkor ez a személy, ez egy sarlatán. Annak ellenére, hogy több ezer éve az ember ismeri a szódát, a szódabikarbonát, vagy mondjuk a kamillát. De most az a cél, hogy az emberek össze legyenek zavarva, és minden a gyógyszergyártás és a vegyipar kasszájába landoljon. No, belemegyünk, tehát a lényegben egy nagyon különleges, a koreai ginseng kivonatot és annak őssejt kivonatát tettük bele ebbe a termékbe. A növényi őssejtek, mivel önregeneráló képességükben jobban működnek, mint mondjuk az emberi őssejt, ezért az emberi szervezetbe jut egy növényi őssejt, a növényi őssejt az emberi őssejttel találkozva megkeresi azt a helyet, ahol javítania kell az adott testrészen, az adott szervben, vagy a globális szervezetben, legyen az az agyvelő, a csontvelő, a bőr nagyon-nagyon fontos, mert alapvetően az összetevők komponens rendszere leginkább a bőr regenerálódását támogatja. Tehát ez a koreai ginseng, erről azt kell tudni, hogy ez egy adaptogén hatóanyag. Azért nagyon-nagyon fontos, mert a kannabisz is adaptogén hatóanyag, és a részek egészéből már két teljesen idegen és hatásfokában azonos célt szolgáló momentum, a CBD széles spektrumú olaj és a ginseng. A ginseng is azt szabályozza, hogy semmit ne tudj túladagolni, és ne tudj aluladagolni, tehát az éluspontra, középre húzza az egészségedet. Ha valami alul működik, tolja föl, ha valami túl működik, húzza vissza. Ugye érteni kell, hogy hogyan működik, mert sok ember megzavarodik attól, amikor megmutatjuk a kördiagramot, és azt mondja jogosan a korai ismeretét tekintve, hogy ha valami ennyi mindenre jó, akkor az semmire nem jó. Így igaz, nem az olaj, vagy ezek önállóan kivonat formájában jók, összességében jók. És azért összességében jók, mert ösztönzik az immunrendszeredet az eredeti teljesítményre. Szeretném elmondani, hogy az ember úgy lett megteremtve, kapaszkodj erősen a székedbe, hogy legalább 400 évig kellene éljünk, de minimum 120 évig. Ehhez képest csak azok élnek 110-120 évet, akik napi szinten algát esznek. Mi nem esszük, mert azt mondjuk fúj-fúj, a halszaga van. Oké, csak akkor lemondtál mondjuk 60-80 év egészséges életről, mert fintorogsz. Tehát egyszerűen a kultúránkat tágítanunk kell, mindig, amikor tágítasz valamit önmagadon, az a komfortzónádon kívül van. Tehát meg kell érteni, hogy valahogy az élet iróniája az, hogy minden, ami finom és jó, az nem egészséges, és ami egészséges, az általában valamitől olyan furcsa. Ebben a legnagyobb anakronizmus, ezt mindig elsütöm ezt a viccemet, hogy amikor szerelmes vagy, akkor állandóan csókolóznál, amikor nem vagy szerelmes, akkor nem csókolóznál. Most ugyanarról az emberről beszélek, tehát ne érts félre, hogy valami idegennel szeretnél. Én erről a furcsa, nevezzük vicces szóval erózióról beszélek, hogy lehet az, hogy amikor egy időben még annyira tetszett neked valami, és már ugyanaz a személy nem tetszik. Tehát ezt meg kell értened, minden, amit értelmezel, az a te értelmed, és ennek még furcsább pontja az, hogy amikor jó hangulatban vagy, akkor mondjuk úgy látod a pohárvizet, hogy félig tele van, mikor rossz hangulatban vagy, és úgy érzed mindennek vége, akkor ugyanarról a pohárról meg azt látod, hogy már félig üres, neked már nincs jövőd, neked már a kapcsolatodnak annyi, neked már a munkahelyednek annyi, a kilátásaidnak annyi, mert öreg vagy túl fiatal vagy rossz országba születél. Tehát azt akarom önöknek, nektek megmutatni, hogy azért jó, ha nagyon értjük a ma este után a hatásmechanizmusát ezeknek a formuláknak,
mert jobban fog hatni a testedben, jobban fogsz tudni róla beszélni, fogsz tudni segíteni emberek sokaságának, ami boldogságot fog neked okozni, mert hasznossá fogsz válni a környezetedben. És kívánom neked, hogy légy hasznos a környezetedben, mert az áldás lesz neked, és áldás vagy a környezeted számára. Tehát ez a koreai ginzeng egy csoda, mert adaptogén hatóanyag 32 vegyület van benne, és az a ginzeng, ami a mi olajunkban van jelen, az 6 éves. Nagyon fontos, hogy a 6 évesnél fiatalabb ginzengekben nem fejlődik még ki ö, ö, ez a fajta potenciál. És nagyon miért kell ginzenget enned? Azért, mert a ginzengnek emulgáló hatása van. Tehát ez azt jelenti, hogy ha mondjuk eszel ginzenget, akkor a bőrödbe a krémek jobban felszívódnak és jobban hasznosulnak. Ha eszel ginzenget, akkor a káros olajok a testedben oldható állapotba kerülnek, ami azért nagyon fontos, mert azért puffad a legtöbb ember székrekedése vagy hasmenése van, és mindig kettő hangulat problémát idéz elő, mert pang az olaj a beleidben, a beleid úgy néznek ki belülről, mint egy frottír törölköző, és a törölközőbe beleköt az olaj, és azt az olajat valahogy onnan ki kéne szedni. És az a probléma például az éttermi olajokkal, vagy ne adj Isten a te saját olajoddal, hogy állandóan szét van égetve. És amikor szét van égetve egy olaj, akkor keletkezik benne egy vegyület. Ezt a vegyületet úgy hívják, hogy benzopirin, olvas utána, úgy kell írni, hogy benzoapirin. A benzopirin a legrákkeltőbb anyag, ami a táplálkozásunkban megtalálható, és mondok egy érdekeset, a dohányzásnál nem a kátrány, bár csúnya a jelenléte és rossz szaga van, nem a kátrány a legnagyobb probléma, hanem az égéskor keletkező benzopirin, amit belélegeznek a dohányosok az elégő papír széléből, és némi benzopirin van az elégő ö, tüzelőanyagba is, ugye, ami a cigarettának a lényege, direkt így nevezem a nikotint. Tehát milyen furcsa, hogy azt tanultuk, hogy a kátránya káros, az csak káros, mert eltömi a tüdőt, és előbb-utóbb megfullad az illető, olyan értelemben, hogy a vére nem kap oxigént. Majd elrákosodik, és tönkre mennek az erei. De ennél van egy rosszabb, ami már el van hallgatva, a benzopirin vegyület, ami az égéskor keletkezik. Nos, ha elég ginzenget eszel ebben az olajban, mert nem mindegy, hogy egy sushi étterembe eszel egy jó ízű ginzenget, ami maximum vérbőséget okoz, és nemi potenciál emelést, vagy ha eszel egy koreai ginzenget, ami teljesen másképp néz ki, mint a susik mellé tálalt ginzeng, és tök más is, mert van vagy 40 fajta ginzeng. Tehát a koreai ginzeng az rendkívül emulgáló hatású, csökkenti a ráksejtek kialakulását, feljavítja a memóriazavart, a feledékenységet, javítja és regenerálja a vérnyomást, regenerálja a vércukorszintet, regenerálja a fájdalom küszöböt, regenerálja a fáradtsági szintet, és a magas emulgáló hatás által kitisztítja a beleidbe belekötődött, belesült olajat. Amíg olajjal van izolálva a beled a tápanyagoktól, addig te sejtszinten éhező leszel, mert az olajnak a zsírral szembe az a lényege, hogy megakadályozza a beleidből a tápanyag felszívódást. És a megakadályozott tápanyag felszívódás azért egy elképesztően ördögi dolog, mert hogy maga a tápanyag szegény. És mindenki közöttünk, én is, te is, sejtszinten éhező vagy, ezt jegyezd meg. Ezért hízunk el, ezért megy tönkre a hajunk, ezért szottyad meg a bőrünk, ezért vagyunk ingerültek, ezért vagyunk depressziósok, ezért vagyunk fáradékonyak, ezért vagyunk kilátástalanok, ezért nem vagyunk vitálisak, és ha nem vagy vitális, akkor nincs kedved élni. És csak azért tagadod le, mert kínos. De én tudom, hogy a
a jelenlévő 181 emberből minimum a fele, az lelkileg rottyon van. De nem azért vagy rottyon, mert, mert rossz vagy mert rossz a párod, vagy az életed, hanem biológiai problémád van, mert azok a vegyi anyagok, amik belénk kerülnek a légkörből, a vegyszerekből, a permetekből, a talajokból, azok tönkre tesznek és megölnek bennünket. De a jó hír üzenete a ma este, úgyhogy nézzük meg, a kedvencemet nem sorrendbe fogok menni, hogy az üvegen fel van sorolva, hanem egy más logika szerint vesszük végig azt a pár hatóanyagot, amit direkt kiemeltem a ma estére. Az egyik legfontosabb hatóanyag, és ezt Jenna Zweigellel sikerült átbeszélnem, és idézem őt, azt mondta, hogy örül, hogy beszéltünk, mert nekem, a kisembernek sikerült őt inspirálnom, ez pedig a bétaglükán témakör volt. Az olajunkban, ebben az új olajban van bétaglükán, és ez azért nagyon-nagyon fontos, mert ez a bétaglükán, ez egy olyan típusú fehérje, ami egy nagyon érdekes dolgot idéz elő az emberi testben és a növényekben is. Ha a növényi bétaglükánt akarsz látni, akkor el kell látogass a nagyszüleidhez, vagy ha élnek talán még a dédszüleid, akkor hozzájuk, és olyan répát, és olyan almát, és olyan körtét, és olyan cseresznyét kell találja kertjébe, amin barna bibircsókok vannak. Ezek a barna kitüremkedések. És amikor ráharapsz, olyan keserű, furcsa íze van, az a bétaglükán. És tudod mi az? Az a növénynek az immunbombája, a védelmi rendszere. És amikor 1,3-1,6-os bétaglükánt tudunk enni, akkor az a következőket okozza a szervezetben. Azt aktiválja a testedben, hogy az őrsejtjeid éberekké válnak. Tehát a makrofágok, az őrsejtek. Kik az őrsejtek? Akik állandóan pásztázzák belülről a testedet, és figyelik, hogy ne alakuljon ki ráksejt. A ráksejt vegyi teljesítményében át tudja verni az őrsejtet, és így az őrsejt nem tudja, mint egy fűnyírógép visszarágni síkba, az egészséges síkba a sejtburjánzást. Tehát ebben az olajban a legfontosabb szereplő, higgyetek nekem, a bétaglükán. Rengeteg ember gyógyult meg a legsúlyosabb betegségekből, akiknek tudtam bétaglükánról beszélni. Tehát önmagában a bétaglükán az az a csoda, mert a természetben van benne, és benne van a tápanyagunkban. Bétaglükán az is, amikor a régi, nem ezek az elegáns, szép csillogó répák, hanem az a göcsörtös csúnya répa, a tövében, a göcsörtök tövében látsz egy barna foltot, amit nem lehet kitisztítani. Hiába keféled, ugye, hogyha le akarod onnan szedni, akkor a fél répát el kell csiszold. De hagyd azt ott, mosd meg a répát, egy durvább kefével kefélgesd meg, és ha még tudsz venni vagy szerezni olyan répát, ami göcsörtös, tehát nem ez a csillogó gyönyörű répa, ami szintén génmanipuláció által lett amúgy olyan répát egyél, és te egészséges leszel. No, menjünk tovább. Nagyon-nagyon tetszik tehát nekem az, hogy végre van újból a termékünkben bétaglükán, mert már volt olyan termék, és sajnos kivonta a cég a forgalomból annak okán, hogy nem fogyott belőle elég, és ezért ők úgy gondolták, hogy nincs rá szükség. De azért lehetett ez, mert mi európaiak a minidozírozáshoz vagyunk szokva, az amerikaiak meg mindent lóadagba fogyasztanak, és ugye mi meg a spórolós agyunkkal gyakorlatilag mindent úgy fogyasztunk, hogy egy borsónyit veszünk belőle. Ezért javaslom azt, hogyha szeretsz egy terméket, akkor használd, mert nem fogy belőle elég, kiveszik. Ez volt a szakmai rész a gyártói oldalról, nézzük tovább, mi van még itt. Nagyon-nagyon tetszik nekem a GABA. A GABA, na ez fantasztikus hír lesz. Minden depressziósnak és minden rossz kedvűnek. A GABA gyakorlatilag egy gátló neurotranszmitter. A neurotranszmitter az az idegsejtekben egy átvivő sejt.
Tehát olyan, mintha bele, ahogy be van kábelezve mondjuk egy épület, a neurotranszmittereken keresztül fut az információ. Hogyha akarod fokozni ennek az olajnak a hatását, ő is egy neurotranszmitter, ő a brain, de nem tudom kihagyni ebből az előadásból, mert szinergiáról beszélek, tehát a részek egésze adja ki a teljességet. Tehát ha ezt az olajat brain fogod fogyasztani, jobban hat a brain, és jobban hat az olaj, mert ő is neurotranszmitter. Mit tud még? Csökkenti a félelmeidet és a szorongást, csökkenti magát a depressziót. Most jön az én részem. Javítja az alvásciklust, tehát az álmatlan embereknek nagy esélye van. Az álmatlanságnak sokszor gyulladások az okai, elképesztő gyulladásgátló hatása van az abának, de bocsánat, a gabának, és az ADHD, igen, jó mondom, ADHD betegségben, tehát emésztőrendszeri, bérrendszeri betegségben szenvedő emberek számára ez a komponens maga a csoda. Menjünk tovább. Van benne L, citrin. Ő gyakorlatilag citrilulin. Ez a mérgező aminósavakat és a mérgező ammóniát távolítja el a szervezetből. Tehát a szervezet azáltal, hogy elsavasodik, ammónia termelődik benne. Egyébként az ammónia az egyik oka annak, elnézést kérek, hogy bizonyos emberek bizonyos helyeken, vagy az egész testükben, bocsánat, büdösek. Az ammónia jelenléte elgombásítja a szervezetet, alapvetően azt a területet, ahol nagy a rothadás. Hol van ez a belegbe? És tulajdonképpen az egész köpenyünk, a test szagossá válik, amikor magas ez a toxin jelenlét, az ammónia. Emeli az ATP szintet. Az ATP szint gyakorlatilag egy sejt, az ATP maga a sejtenergia. Ha sejtenergiáról beszélünk, akkor meg nem tudom kihagyni az íszelt, mert az íszel is sejtenergia emelő. A sejtek közötti adatkommunikációt gyorsítja, és itt van gyakorlatilag ez a fantasztikum, tehát itt az ATP szintet tudjuk emelni ezzel az újfajta olajjal. Mit tud még? Benne van ez a Wild Gem. Na hát ez is egy csoda. A hormonrendszert képes regenerálni, helyreállítani, aztán regenerálja és segíti a menopauzában gyötrődőknek hogy mondjam csak, a napi megélését. Tehát a menopauzával járó tönkre megy a bőr, tönkre megy a haj, tönkre megy a hangulat, eltorzul a test, stb. Izzadunk, salala, tralala, fantasztikus. Mit tud még? Nagyon erős rákellenes hatása van, és itt van az a pont, amivel reklámozza a cég ezt a terméket, rendkívüli hatással van, bőrregeneráló hatása van. Nagyon jó a bélrendszerre, nagyon jó koleszterin szintcsökkentő, tehát a koleszterin szintcsökkentőket szedsz, ugye erről sokszor beszélek a személyes előadásaimban. A koleszterin szintcsökkentőket szedsz, az azt jelenti, hogy ha gyógyszer formában szeded, feloldod az agyvelődet. Mert az nem csak a véredben vagy az érfalon lévő zsírt oldja, hanem az agyadat is oldja. Tehát azt jól gondold meg, hogy koleszterin csökkentőt szedsz, vagy adod az ismerőseidnek, vagy ezt az olajat. Jó? Nagyon jó a bélrendszernek. Nagyon jó a na ez egy népbetegség, a diverkolózisra, ez egy latin szó. Mi a diverkolózis? A diverkolózisnak a főbb tüneteit mondom, puffadás, hányinger, székrekedés, emésztési bántalom, állandó intenzív vagy gyenge hasi fájás, ami székelés után megszűnik. Amikor ez a probléma van, akkor feltételezhetően a bélrendszerben gyakorlatilag 5 és 25 mm átmérőjű
pici daganatok vannak, ez nem rák daganat, hanem ez valamilyen másfajta daganat. Tehát amikor puffadsz, rossz hangulatod van, hány ingered van, csak vécézés után érzed jól a közérzetedet, akkor valószínűleg neked diverkulózisod van. Itt van rá egy elvileg megoldás. Mi van még? Egy nagyon érdekes hatóanyag is van ebben az olajban, ez egy ajurvédikus, több ezer éves természeti tapasztalatra épített. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy amikor megkérdőjeleznek bennünket, amikor megkérdőjeleznek engem vagy téged, akkor tudd, hogy ezek mindig természeti tapasztalatokon alapuló gondolatok, nem gyógyszergyári, pár éves, hanem több száz éves, például közel 2000 éve használja az az ember, akitől nem vették el a kanabiszt. Mindenre, ruhára, gyógyításra, hangulatjavításra, a teste fiatalítására, az érzelmi problémáinak a csillapítására, stb. Stb. Tehát itt van ez a Andrographis nevű fantasztikus ajurvédikus növény, ami ráadásul védett növény, tehát biztos vagyok benne, hogy drága pénzért jut hozzá a gyártó, a My Daily Choice. Nos, ő alapvetően májregeneráló. A májregeneráló Magyarországon ismert legjobb gyógynövény a márjatövis. A márjatövisnél fantasztikusabban 15-szörös hatóanyag erősséget tud. Ez valami csoda, emberek, ez valami csoda. Rendkívüli módon ellenállóvá teszi a szervezetet a fertőzésekkel szembe. Rendkívüli gyulladásgátló hatása van. Amikor emésztőrendszeri betegségekből autoimmunrendszeri betegségek alakulnak ki, az mindig toxinok jelenléte, rothadó gombákból keletkező toxinok jelenléte, ami a belegben születik. Tehát az életet és a halált, mondja az orvos, keresd a belegben. Amikor a mérgező anyagok nem tudnak ürülni a testedből, mert nincs meg a testednek a ciklus ritmusa, tehát a megfelelő alvás, a megfelelő vécézés, visszatartod a pisilést, főleg a hölgyekre jellemző, egyszerűen beleköt a testbe a toxin. És ez a formula, ez az Andrographis, ez ki tudja ezt vinni a testből, ha már belekötött. Regenerálja a vércukorszintet, regenerálja a csontvelő állapotát, és gátolja a trombózis kialakulását. Minden ember, aki dehidratált, fokozott trombózis veszélyben van. Minden ember, aki repülőgépen ül, fokozott trombózis veszélyben van. Minden ember, aki ülő munkát végez, fokozott trombózis veszélyben van. De hogy jön ide a repülő? A repülőről tudnod kell, hogy a belső nyomását megnövelik a repülőnek, és ilyenkor összenyomja az érfalakat. Le van szűkülve az eleve is, a mozgás hiányból adódóan szűk keringésed még szűkebb lesz. Ez az oka például annak, hogy a pulpát összenyomja a repülőgépben a légnyomás, az atmoszférikus nyomás, és ezért egy csomó embernek, akinek cisztája van, ö, ö, gyulladás van a fogaiban, annak a repülőgépen begyullad a foga. Tudtad? Na milyen jó, hogy találkoztunk, ugye? Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy a gyökérkezelésre vár a fogad, akkor inkább csináltasd meg. Egy repülőgépen azt tudja, hogy be fog lobbanni a fogad. Azért, mert olyan nagy a nyomás, hogy egyszerűen begyullasztja ott már azt a pulpát, ugye az ideget nevezzük pulpának, amit egy gyökértűvel kiszoktak úgymond tekerni tehát ez a fognak a csontvelője a pulpa. Úgyhogy beszélünk egy 15-szörös májregenerálásról, beszélünk egy széles spektrumú olajról, beszélünk egy gombavírus és baktériumölő rendszerről, beszélhetünk egy tüskevírusról, ami mindenkibe belekötött, aki volt covidos, vagy akit beoltottak coviddal, és itt van egy megoldás arra, egy esély arra, hogy ezt ki tudjuk vezetni az emberi szervezetből.
felteszek kérdéseket, amik tudom, hogy megfogalmazódtak most a hallgatóban. Még háromnegyed nincs, úgyhogy háromnegyedig fogok beszélni, hogy ez egy küldhető anyag maradjon. Mennyi ideig kell ezt szedni, Sándor? Köszönöm szépen az első kérdést, válaszolok is gyorsan. Mennyi ideig kell szedned a vizet? Jó, válaszoltam. Következő kérdés, gyerekek kaphatják-e ezt? Mivel elmondtuk, hogy adaptogén, ezért természetesen. Következő kérdés, Sándor, én CBD-t szedek a My Daily Choice-tól, akkor most azt hagyjam el, ne hagyd el, mert ennek a CBD-nek más a küldetése, mint annak. Sándor, akkor én most ezt szedjem, vagy a CBD-át? Nagyon jó kérdés, köszönöm szépen, tetszik nekem ez a kérdés. A CBDA alapvetően egy sav, ami gyulladás csökkentő. Tehát, ö, elfelejtettem egy komponenst, a glükozamint. Hát ez nagyon jó. Tehát pontosan a CBDA és ez a termék találkozása azért nagyon jó, mert az idősödő korban elkezdenek fájni az izületek. A CBD-ával tudod csökkenteni az izületi gyulladásokat, viszont ezzel az olajjal regenerálni tudod a glükozamin szintedet, azaz a porcszöveti regenerációdat tudod aktiválni, nagyon-nagyon fontos, mert hogy a porcok kopnak el. Miért kopnak el? Hiába használod őket? Mert dehidratált vagy. És a csapágyak, ha olaj nélkül gördülnek, elkopnak. Tehát ezt is értened kell, miért kopik el az ízület. Hát uram, ilyet teremtettél? Nem. Azt feltételezi, hogy nincsen tele a testünk dehidratáló tartósítószerekkel az élelmiszerekből, és ő nem feltételezte azt, hogy ezért kiszárad a testünk, és ha kiszárad a futóműved, akkor persze, hogy elkopik. Mert normál esetben ugye, ha jól használod az izmaidat és minden egyebet, akkor nem kopik el az izületed. Tehát az izületnek az egyik fő szereplője ebben az olajban a gén hatásban előállított glükozamin. Teljesen másképp hat, mint mondjuk egy patikai. Tehát ez fantasztikus, ez a glükozamin, ami ebben van, mert ez a glükozamin megkeresi azt a pontot a szervezetben, ahova hatnia kell. Mondjak példákat? Mondok. Ez a glükozamin, ha, bocsánat, a bőröd nagyon rossz állapotba kerül, akkor regenerálja a bőrödet. Ez a glükozamin, hogyha érzékeli, hogy a porc részed, gerinc, derék, válizületek, boka, tért, fáj, akkor odahat. Ha egy patikai glükozamint veszel, az, mivel az nem őssejt glükozamin, nem tudja, hogy hova kell hatni, az csak egy vegyület. Tehát az őssejt glükozaminnak és a többi felsorolt komponenseknek az a lényege, hogy ők megtalálják a célállomást. Ez nagyon-nagyon fontos. Ezért van ekkora jelentőség ennek a felfedezésnek, hogy a növényi őssejt az önregeneráló képessége okán egy nekünk jobb őssejt. Egyébként még egy rövid sztori erről a növényi glükozaminról. Tehát mit tud ez? A porszövetet regenerálja, a bőrszövetet regenerálja, a bőrödnek a víztartó képességét helyreállítja, és hogyha mondjuk ahhoz hozzáteszed ezt a folyékony kollagént, ami tengeri peptidekből van előállítva, akkor a bőrödnek a víztartó képességét megtöbbszörözöd, megadod a csontszöveteknek és az izületeknek a tápanyagot, feljavítja az olajunkban lévő speciális glükozamin a sebgyógyulást, tehát a operáció után vagy ránctalanítási műtét után vagy felvarrás után vagy megváltoztattad a mellbőségedet fölfelé vagy lefelé, akkor ez a megoldás arra, hogy gyönyörűsebb gyógyulásod legyen, és hogyha izületi sérüléseid vannak, kifordult a bokád, vagy a porcok, vagy az állkapocs izületek, ugye rengeteg embernek állandóan fáj a foga, fáj a feje azért, mert a fogpótlás, amit kapott, az
vagy alacsony, tehát túl mélyen harap az állkapocs, vagy rosszul zár, és túl magasan. Tehát az egy külön tudomány például a fogsor készítésben, vagy a hidak koronák készítésében, hogy a záródás az tökéletes legyen, és mivel az esetek nagy részében nem tökéletes, ezért egy fogpótlás az nagyon nagy gondokat okoz. Tehát igen, jól érti a kedves Ilona, hogy a glükozamin a cukorbetegségre is fogyasztható. Így van, így van. Tehát ez egy komplet kiegyensúlyozó folyamat. Cukorbetegek is fogyaszthatják, mert ez nem glükóz, ez egy más cukorvegyület, de hasonló a glükózhoz. És egyébként azért tetszik nekem, amit nagyon csöndben mondok, és azért nagyon ne reklámozzuk, hogy ebben az összeállításban ö, úgy hatnak össze ezek a hatóanyagok, hogy a született cukorbetegségre is lehet, hogy tud adni megoldást. Az adagolásról pedig egyszerűen csak annyit, hogy mivel adaptogén az összes komponens benne, ezért annyit adagolsz belőle, amennyit akarsz, de a leírás szerint fél vagy egy egész pipettát kell használni, és valamilyen globális fordítási hiba miatt cseppezgetnek állandóan, akik cseppekről beszélnek. Tehát azt meg kell értenünk, bármelyik CBD olajról beszélünk, hogy egy üveg olaj az egy embernek egy havi adagja. És amikor a legtöbben cseppezgetnek, mert félnek tőle, vagy mert spórolni akarnak, hogy majd x év múlva kelljen megvenni a következő üveget, teljesen hibás hozzáállás, és ugye akkor nem szabad csodálkozni azon, hogy nem hozza a várt eredményt. Tehát ez olyan, mint a spórolnék a vízzel. Egy üveg, egy havi adag. Semmilyen tabletta, semmilyen gyógyszer, nem 3 havi, nem 2 havi, hanem egy kúra. Itt egy kúra, egy üveg, bármelyik termékről is beszéljünk, egy adag. És hogyha kevered a különböző olajokat, akkor a szinergia, a ma este főszereplője kifejezés, a szinergia hatás okán mindegyik olaj, mindegyik sublinguális spray, és ehhez még ugye itt meg kellett volna mutassam a Green Supplement Food termékünket is, amiben alga eszencia van, tört héjas alga és zárt héjas mikrosejtes alga. Ezeket együtt kell fogyasztani, és amikor megint azt kérdezed, adhatod egy gyereknek, hogyha ízületi problémáról beszélünk, akinek értelemszerűen nincs ízületi probléma, persze. Tehát itt arról szól az egész téma, hogy az immunrendszer oldja meg a problémát, és nem a bevitt hatóanyag, mert bármi, amiről beszéltem, ez nem gyógyszer. Ez nagyon-nagyon fontos. Jelen esetben a ma esti találkozásunk arról szólt, mind a 185-ünknek, hogy a testedben van a gyógyszer, és a tested jól fog működni, ha megkapja azt az olajozást a jármű, ami jár a járműnek. Tehát spórolj bármint, csak a testeden ne, mert pótolhatatlan vagy, egyedi teremtmény vagy, megismételhetetlen vagy, és akárki akármilyen rosszat mondott, fantasztikus vagy, hiányozni fogsz, ha elmész, és ne menj el. Légy egészséges, és légy te is az egészség nagykövete. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Hát mi is nagyon szépen köszönjük a figyelmet, és azt mondtam mindenkinek, hogy ez ma egy olyan este lesz, ami biztos, hogy történelmet ír nálam mindenképpen a családban, mert amikor két lányom van, akik már felnőttek, de amikor kicsik voltak, és felfogták, hogy az életkor az véges, ugye elkezdenek elmenni az emberek, akkor megígértették velem, hogy 120 évig fogok élni legalább, és idáig azon gondolkodtam, hogy hogyan fogom ezt megtenni, mindent elkövettem ideig érte, tényleg, amit csak lett, de most teljesen megnyugtattál, Sándor, hogy akkor most jött el az a pillanat, hogyha a CBD olaj mellé ezt a hatóanyagot fogom használni, akkor van esélyem, hogy a gyerekeimnek be tudjam váltani az ígéretemet. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, gratulálok mindenkinek, hogy itt voltatok, és köszönöm szépen, Sándor, a ma estét neked.